Üdvözlet mindenkinek! Ha péntek, akkor pénteki stratégiák, ahol minden alkalommal egy-egy valós idejű vagy körökre osztott stratégiával játszunk. Több hónap után újra ez utóbbi kerül terítékre, mégpedig az Ara History Untold. Ez egy 2024. október végén megjelent játék, amely az úgynevezett Grand Strategy, vagyis a nagy léptékű stratégiák családjába tartozik. Hasonlóan a Crusader Kingshez, a Millenniahoz, vagy akár a Stellarishoz. Legközelebbi rokona mégis a Civilization sorozat lehetne, habár a párhuzam elsősorban a kinézetbeli hasonlóság és a birodalomépítés feladata szempontjából állja meg a helyét. Ahogyan a videó címe is mutatja, ez a játék leginkább a Civilization és a Victoria keresztezéseként írható le, hiszen valóban birodalmat kell benne építeni, ugyanakkor a nyersanyagok, illetve a félkész és a késztermékek menedzselése is fontos feladat. Nem egyszerű játékról van szó, így arra gondoltam, hogy ebben a sorozatban lépésről lépésre mutatom be a játékmenetet. Ez a pénteki stratégiák, tartsatok velem! Kezdjünk is akkor egy új játékot, egyszemélyes játékmódban fogunk játszani, és ami egy nagyon-nagyon jó dolog, és nagyon-nagyon hasznos a játék megértése, valamint a játék élmény szempontjából is, hogy teljesen magyar nyelven elérhető a játék. Vannak benne kisebb fordítási problémák, de ez igazából nem fog minket abban zavarni, hogy egy nagy birodalmat tudjunk felépíteni, hiszen ez lenne a feladat. Az új játékra kattintva akkor elkezdhetjük a játékot. Már most ennyi fajta uralkodók közül lehet választani. Igazából azt mondom, hogy teljesen mindegy, hogy melyiket választjuk, mert mindegyiknek van előnye és hátránya. Azt mondom, hogy tulajdonképpen válasszuk most a görögöket, úgyis 2 héttel ezelőtt az Age of Empires-eknél egy görög kampányt, görög-perzsa kampányt kezdtük el, mondjuk ez az erővel akár a perzsákat is választhattuk volna, de nekem most Nagy Sándor az szimpatikusabb, lehet a megjelenésén is változtatni, de ami az igazán lényeges, az az, hogy milyen előnyöket, milyen bónuszokat fog jelenteni nekünk. Lehet látni, hogy alapvetően Nagy Sándor személyében egy harcias néppel állunk szembe, ahol a pikásoknak és a lándzsás lovasoknak a támadásait majd nem lehet elhárítani. A haderők plusz 5 bónusz tapasztalati pontértékeket kapnak, ugye még ez is jó, hogyha rákattintunk, akkor látjuk azt, hogy mitre számíthatunk az adott dologgal kapcsolatosan. Fegyelmezett népről van szó, plusz 50%-ot fogunk kapni, amennyiben kormány vagy honvédelem kategóriába tartozó fejlesztést építünk, valamint 10% erőt fogunk kapni a területen kívül levő haderők számára. Ez elérhetővé fogja tenni az írtó hadjárat háború típust, úgyhogy ez is egy izgalmas dolog lesz. Alapvetően talán a harc az, ami a legkevésbé van kidolgozva az Ara History Untoldban, de ezzel azért én óvatos lennék, mert én közvetlenül a megjelenés után játszottam, és a játékot egyébként folyamatosan fejlesztik, tehát ennek megfelelően valószínűleg már sokkal jobban ki van dolgozva ez a rész is. Kalandvágyóak leszünk, tehát egyen nagyobb sebességet fognak kapni a felderítők, valamint ragyogó lesz a birodalmunk, ami azt jelenti, hogy 15 jóléttel kevesebb lesz a fővárosban, tehát ez az, ami viszont hátrány lesz Nagy Sándornál. Különböző mutatószámok vannak, majd ezekről mindjárt fogok beszélni. Ezt kiválasztjuk. Szerintem maradjunk a normál nehézségnél. A nemzeteket talán nem kell testre szabnunk,
Nézhetünk egy előre beállított térképet is. Én a Civilization-ben is nagyon-nagyon szeretem a föld térképet, úgyhogy most akkor ezt fogjuk beállítani, és egy nagyon-nagyon nagy előnye lesz a Civilization-nel szemben, hogy ahogyan megyünk előre az egyes korokba, ez a játék nem fog belassulni. Erről majd szó lesz a későbbiekben, hogy ez miért van így, de most akkor kezdjünk neki egy új játéknak, és lássuk, hogy mit várhatunk Nagy Sándortól és a birodalmától. Ez a tartalom egyébként a stratégiákhoz képest a szokásosnál lassabb, talán egy picivel rövidebb tartalom is lesz, mert hogy nagyon jól föl lehet osztani fejezetekre, a fejezeteken belül pedig alrészekre a különböző korszakokat. Rögtön az elején azt tapasztalhatjuk, hogy van nekünk egy szomszédunk, Konstantinápoly személyében, szóval valaki majd le fogja nyomni a másikat, reméljük, hogy mi leszünk azok, akik lenyomjuk Konstantinápolyt, vagyis a bizánciakat. Nézzük a kezelőfelületet, mert ez már első látásra is bonyolultnak tűnhet. Nyilvánvalóan, ugye itt nagy léptékű stratégiáról van szó, tehát nem meglepő, hogyha összetettebb kezelőfelülettel szembesülünk. Itt vagyunk mi, itt tudjuk megjeleníteni a nemzetnek a különböző információit. Jelen pillanatban még nem állunk háborúba, de ez igazából csak negyedik dimenziós kérdés, vagyis idő kérdése. Esélyes, hogy nagyon hamar háborúba fogunk állni Bizánccal, különösen kiindulva Nagy Sándornak az eléggé erőteljes habitusából. Itt látható a nemzet helyzete, itt különböző pontokat lehet szerezni, különböző tekintélyeket. Mi alapból 2 ponttal indulunk, de ez igazából azért nem fog számítani, mert ahogyan megyünk előre az időben, majd több száz, illetve több ezer pontot fog majd mindenki szerezni, tehát itt most 1 pont differencia az nem igazán lényeges. Itt majd a statisztika, erre később tudunk rátérni, illetve itt lesznek a különböző pontforrások, hogy miből tudunk tekintélyt szerezni. Tekintélyt tudunk szerezni a honvédelemből, ugye a háborúk indításával, a kereskedelemből, ami a más nemzetekkel folytatott kereskedelem révén tudunk tekintélyt szerezni, ez még idő, amíg ez ki fog alakulni, hiszen most még nagyon a játék elején vagyunk, tekintélyt tudunk szerezni a kormánnyal, a városok alapításával, illetve hogyha jó életszínvonalat tudunk biztosítani a városoknak. Későbbiekben lehet majd vallást alapítani, a kultúrából származó tekintélypontok akkor fognak jönni, hogyha a mesterműveket sikerül befejezni. Amikor én már egy próbakört játszottam, ezt a próbakört úgy kell elképzelni, hogy több mint 7 óráig tartott, amíg sikerült kivinnem az őskor, ókortól egészen a modernkorig. Szóval amikor én már egy próbakört játszottam, akkor rengeteg ilyen mesterművet sikerült létrehozni, úgyhogy most is lehet ez egy irány, hogy a tekintélyt sikerüljön biztosítani. Az új technológiák feloldásával is tudunk tekintélyt szerezni, valamint az iparral is. Az ipar az egy fontos része lesz a játéknak, nagyon oda kell majd figyelni, hogy hogyan menedzseljük a nyersanyagokat, illetve hogy mindig legyen elég nyersanyag, félkész, valamint kész termék is, valamint régiók elfoglalásával, diadalok befejezésével és a városok növelésével is lehet tekintélyt szerezni. Tehát ezek a tekintély források, és nekünk értelemszerűen a tekintély pontokra kell majd rámennünk. Ez tehát a fő profil. A továbbiakban, hogyha nézzük, akkor most még 4 alapvető nyersanyag van, az élelem, amit ilyet a fegyveres erők, illetve majd a lakosság is fog fogyasztani, a gazdagság, amely egy fontos szempont, alapvetően ez lenne a pénz, de azért ez nem mindenható, különösen az ókor esetében
a fa anyag, illetve az anyag, amely jelenthet vasat, követ, de így összességében a játék csak úgy kezeli, hogy matéria, nagyon fontos lesz, hogy elegendő legyen, mert ezekkel tudjuk majd a különböző fejlesztéseket megépíteni. És akkor ezen kívül itt vannak a kormánnyal kapcsolatos beállítások. Jelen pillanatban törzsfőnökség az államformánk, ami azt jelenti, hogy összesen 3 darab várost alapíthatunk. Ez a demokráciával majd összesen 9-11-ig tornázható föl, legalábbis legutóbb így volt, az bőven elég is lesz, mert hogy némiképpen másképpen működik a terület kiosztás is, mint a Civilization-be, illetve a szerkezeti felépítése a térképnek. Egyelőre nem szervezett a vallás, tehát még nincsen vallásunk. Ha alapítunk vallást, akkor majd különböző igéket lehet feloldani, ezeket a Civilizationből már ismerhetitek. Ezen kívül vannak különböző eszményképek, ezek majd később lesznek fontosak. Régiók, illetve a tanácsadók, egyelőre még nincsen tanácsadónk, de majd a későbbiekben, amikor lesznek eszményképeink, akik gyakorlatilag a híres embereket fogják jelenteni, akkor ezeket mind-mind föl lehet tölteni, és mind-mind bónuszt fognak jelenteni. Ez volt a térképnek, illetve a kezelőfelületnek a bal oldala. Nézzük meg a jobb oldalt. A jobb oldalon találhatóak a tartalékok, ugye a haderők létrehozásához tartalékok szükségesek. A játék ebből a szempontból teljesen másképpen működik, mint az egyéb körökre osztott stratégiák. Itt erről úgy kell majd gondolkodni, hogy meg kell építenünk, csúnya szóval, a különböző katonai egységeket, ezek tartalékba kerülnek, és majd amikor eljön az ideje, mert mondjuk hadba kerülünk, adott esetben Konstantinápollyal, akkor tudjuk feloldani ezeket a tartalékokat, és akkor tudunk majd velük harcolni, onnantól kezdve fognak költséggel járni, már most a működési költségre gondolok, hiszen az, hogy megépítjük, kiképezzük őket, azok már eleve költséggel fognak járni. Itt láthatóak az erőforrások, itt összességében látjuk, hogy mennyi erőforrásunk van, illetve a későbbiekben majd áru, valamint a jól ismert kutatási pontok, és itt lehet majd a kutatásokat elvégezni, még a második kör előtt nem tudjuk ezt a technológiát elérni, tehát legalább egy körnek le kell ahhoz menni, hogy kutatni is tudjunk, de az is nem sokára eljön. Itt található az Encarta, ez egy nagyon hasznos dolog, lényegében itt van a sugó, tehát itt lehet mindent megtudni, és ez is teljesen magyar nyelven elérhető. Ez itt a játékmenü, ezt nem kell magyarázni, itt pedig majd lehet különböző célokat kijelölni. A célok nagyon hasonlóak lesznek, mint az Európa univerzális sorozatban, vagy akár a Humankind-ba, hiszen a Humankind is egy körökre osztott stratégia, bár azt gondolom, hogy az Arahistory Untoldhoz képest jelentősen kevésbé sikerült körökre osztott stratégia. Itt lehet tehát kijelölni a célokat, és ezek a célok azok, amelyek majd szintén tekintélypontokat fognak nekünk jelenteni. Itt tudjuk kezelni a nemzetgazdaságot. Egyelőre egyetlen egy ősök háza van, amely egy korai városházának felel meg. Amennyiben ezeket a dolgokat tudjuk neki biztosítani, például fémszerszámok, kötél, későbbiekben majd kerék, fogaskerék, akkor hatékonyabban fog termelni, és az ősök háza pedig lakomát fog előállítani. És akkor már ott is vagyunk, hogy bekerülünk ebbe az egész áru termelő ciklusba. Nekünk az a lényeg, hogy minél több árut termeljünk, és minél több olyan árut, amelyet vagy a lakosság, vagy pedig más országok tudnak hasznosítani, és akkor itt fog bejönni a kereskedelem. A lakoma ebben az esetben
0,2 a körönkénti termelése, de ezek majd gyorsíthatók, amennyiben valamilyen ellátmányt tudunk biztosítani, abban az esetben gyorsabban lehet termelni. Ugye most, hogyha ezt kiszámoljuk, akkor 5 körönként termelünk egy-egy lakomát, és a lakoma az a város területén ad majd növekedést, a városnak az élelmét is fogja növelni, valamint boldogságot is fog jelenteni a város területén, de nyilvánvalóan nem örökké fog tartani, hanem 10 kör, amíg egy lakomát el nem fogyasztanak. Így fog ez az egész termelés, illetve kereskedelem működni, de majd a későbbiekben ebbe még jobban bele fogunk menni, mert rengeteg, de tényleg rengeteg fajta áru lesz. Itt lehet a különböző készleteket kezelni, illetve a mesterművekről majd a későbbiekben fogok beszélni, amint elérhető majd mestermű, nem csak könyv lesz, hanem festmény, különböző zenék, szobrok, és így tovább. Ez is hasonlóan működik, mint a Civilizationben, de azért nem teljesen ugyanúgy. Föl lehet venni már a bizánci birodalommal a kapcsolatot, ezt tegyük is meg. Jelen pillanatban Szent Eiréné, vagyis Szent Irén semlegesen viszonyul hozzánk, most csak köszönünk neki, illetve adott esetben föl lehet ajánlani ajándékot, tudjuk kezelni a határokat, a határok kezelése az azt jelenteni, hogy ez az open borders, vagyis hogy nyitott határokat tudunk. Én azt látom, hogy mivel ez aktív, ezért ez az open borders már megvan, lehet ajándékot felajánlani, amennyiben majd lesz valamilyen árunk, amit ők tudnak használni. Amennyiben fölajánljuk az ajándékot, és ők el is fogadják, akkor lehet javítani ezt a semleges viszonyt valami jobbá. És hát természetesen majd a későbbiekben meg lehet rágalmazni, illetve lehet hadüzenetet is küldeni. Most még ezt azért nem tenném meg. Ezt a részt akkor végignéztük, és akkor itt található a haderőknek a kezelése, erről majd a későbbiekben fogok beszélni. Most jelenleg egy erőben vagyunk, úgyhogy annyira nem is emberkednék, csak maximum majd a farkasokkal, illetve van nekünk egy tétlen városunk, amely már alig várja, hogy valamit építsen. Itt lehet látni a városnak a különböző életminőségi mutatóit. Itt látható a boldogság, ez egy semleges szinten van, jelen pillanatban nincs hatása, de hogyha 60 vagy afölött van, akkor 10%-kal meg lehet növelni a város termelését. Itt látható az egészség, ez is egy semleges szinten van, ha 60 vagy afölött van, úgy tűnik, hogy az egyetemen a 2-es szintet vették alapul, ott is általában 60% szokott lenni a 2-es, illetve a megfelelt, szóval hogyha ezen megfelelt szint fölött van, akkor 10%-kal lehet növelni a városnak a növekedését, tehát gyorsabban fog magasabb szintre lépni. A tudás, amennyiben 60 pont fölött van, akkor 10%-kal több kutatást fogunk elérni a város területéről. Na, és akkor itt van a probléma, a jólét az kevesebb, mint 41, és akkor itt van a 40 alatt vagyunk, már a nem megfeleltnél. Mivel kevesebb, mint 41, ezért kevesebb adóbevételt is tudunk tőlük szerezni, 10%-kal kevesebb adóbevételt fogunk kapni, ezzel majd mindenképpen foglalkozni kell, valamint a biztonság, hogyha 60 fölött vagyunk, akkor 5%-kal nagyobb lesz a haderőnek az ereje. Nézzük akkor, mit tudunk építeni. Általában a gazdasággal célszerű kezdeni, amely gazdaságot pedig majd csak ide tudunk lerakni. Most itt van egy darab területünk, és az egy darab területen belül van két kisebb területünk. Azt is lehet mondani, hogy ez a régió, és a régión belül található két kisebb terület. Annak érdekében, hogy több területünk legyen,
ahhoz meg kell hódítani ezt a területet, ez egyébként menni fog, mert mindjárt le fogjuk verni itt a farkasokat, tehát a területek azok zónákra oszlanak. Egy terület most 2 zónára, de van olyan terület is, ahol például 5 darab zóna található. Az is biztos, hogy nagyon is kell arra figyelnünk, hogy megfelelő mennyiségű katonánk is legyen, úgyhogy amint megépítette a gazdaságot, majd ezzel is kell foglalkozni. Most egyelőre menjünk ide, és verjük le ezeket a farkasokat. Következő kör, technológiát már fel is oldottuk. Lehet kifejleszteni valamilyen technológiát. Megnézzük, hogy mit található a környéken. Alapvetően az árpa, mint erőforrás található a környéken. A régió birtoklása szükséges, valamint itt van az állattenyésztés és az ijászat is. Én mindenképpen azt az elvet vallanám, ha békét akarsz, készülj a háborúra, úgyhogy akkor ezzel menjünk. Úristen! Na ez gyönyörű. Ez gyönyörű. Itt egy másik is, a Pársa nemzet. Nagyon-nagyon beékelődtünk, de Xerxes legalább barátságos velünk, ami azért nagyon jó, mert akkor velük lehet majd valamit alkotni. Sikerült eltávolítani ezt a ragadozót. És akkor ide majd ki fogjuk tudni terjeszteni a határokat, amennyiben összegyűlik annyi pont. Most egyelőre még gyógyuljál szépen, és itt már azért ez egy nagyobb veszéllyel fog járni. Próbáljuk meg betámadni. Úgy tűnik, hogy egyébként sikerül is lassan-lassan ezt megcsinálni. A játék egyébként mindig jelzi azt, hogy nekünk mit kell csinálnunk. Itt most például van egy tétlen tárgykészítő, mert hogy nem készít semmit. Tehát nekünk szerintem mindenképpen lakomát kéne készíteni, és ezt be lehet állítani úgy is, hogy korlátlan legyen, vagy úgy is, hogy csak 5 darab, 10 darab, és így tovább. Szerintem állítsunk be most először 5 darabot, illetve kéne nekünk az is, hogy ékszert termeljünk. Az ékszerből is jöhet egy, gyorsítókat még egyelőre nem tudunk hozzáadni. Gazdagságot lehetne, de annak nem igazán lenne értelme. Sikerült kifejleszteni az ijászatot, és mehetünk is tovább. Mondjuk a gabonatárolásra. Próbáljuk meg most már ezt leverni. És próbáljunk meg létrehozni első körben mondjuk lándzsásokat, és utána pedig jöhet a minden más is. Mindenképpen be kell védenünk magunkat, tehát ez abszolút fontos dolog lenne. Őrtornyot most még nem tudunk építeni, ehhez az kell, hogy megnövekedjen a város, és ha megnövekedik a város, akkor tudunk majd egy új zónát kisajátítani. Sikerült itt is a ragadozót eltávolítani, fölgyógyítjuk őket, és akkor mehetünk is tovább. Amint sikerül elérni a 2-es szintű várost, akkor le tudunk foglalni egy újabb területet. Itt ezt mindenképpen le kéne a perzsák mellett. Sikerült a gabonatárolást is kifejleszteni, most jöhet az állattenyésztés. Az elején még nagyon-nagyon könnyen tudunk fejlődni. Sikerült kiképezni a lándzsásokat, most akkor a lándzsásokat betesszük az osztagba és bevetjük őket. Most le tudunk foglalni egy újabb területet, mivel itt vannak a perzsák, ezért akkor itt ezt az Iszfahán területét, ezt lefoglaljuk. Ez innentől kezdve a miénk, és innentől kezdve, ha még egy kört lejátszunk, akkor már tudunk majd építkezni.
itt is. És ez lenne a lényeg. Úgy látszik, hogy Pársa városa már Casus Bellit is hirdetett, ami nem annyira jó, de majd mindjárt megoldjuk ezt a kérdést is. És megint egy új nemzet, rengetegen vagyunk itt, de rengetegen. Most vissza lehet majd hozni a felderítőt. Találkoztunk egy új nemzettel, Olaszországgal, rögtön ellenszenvesek vagyunk számára, és most viszont, hogy sikerült lefoglalni ezt a régiót, akkor nézzük, mit tudunk itt építeni. Mindenképpen a gazdaságtól kezdve az őrtoronyig elég sok mindent lehet. Szerintem egyelőre jöhet az őrtorony, és utána pedig jöhet a gazdaság is. Fejlődjünk minél gyorsabban. Bizánci birodalom összetűzés jellegű háborút hirdetett Olaszország ellen. Na, ez egyáltalán nem baj, hogy ezek egymásnak ugrottak. Jó kérdés, hogy én kinek drukkoljak. Vannak különböző események, amelyek befolyásolni tudják a játékot. Itt jelen esetben arról van szó, hogy a helyi törzsnek két különböző története van az eredetéről, de a tudósok mindkettő igazságtartalmát megkérdőjelezték. Mit teszünk? Ebben az esetben, mivel a tekintély nekem fontosabb lenne, ezért akkor 25 anyagot hajlandó vagyok veszíteni, és ezáltal a Christoupolis törzsel egy picikét jobban tudok majd lenni. Itt vannak a lándzsásaink, és ide majd lehet egy osztagot is összehívni, amint már lesznek majd íjászaink is. Sikerült az állattenyésztést kifejleszteni, a következő az talán lehetne a kerámia. Itt van egy felszerelés készlet, mindjárt be fogjuk húzni, és egyelőre nagyon nem tudunk itt mozogni. Az a lényeg egyébként, hogy a bizánciak majd erre fognak elindulni, de nekünk meg nagyon vigyázni kell erre, hogy megfelelően beerősítsük magukat, hogy ebből probléma ne legyen. 86 tekintélye jelen pillanatban vezetünk, az olaszok és a bizánciak vannak mögöttünk, messze mögöttünk, de ez még nem jelent semmit, Xerxes pedig a leghátul. Ez egyáltalán nem probléma, mert akkor ez azt jelenti, hogy neki valószínűleg a hadereje sem lesz túlságosan erős. Itt van egy erőforrás készlet, ezt megszerezzük. És itt látható a Gortüs törzs. Fát azt mindenképpen kéne nagyon hamarosan hozzáadni a készlethez, mert máskülönben ez nem fog működni. Én egyelőre visszamegyek, a tartalékosokat pedig szintén elő lehet hívni, be lehet vetni. Ők ugye tartalékosként vannak addig, amíg nem tudjuk őket bevetni. Vagy elrontjuk a perzsákkal a kapcsolatunkat, vagy föláldozunk 20 élelmet, és ezáltal jobb lesz a kapcsolatunk. Egyelőre fogadjuk el az útmutatásukat, mert élelemből viszont van szerencsére. Azt hiszem, hogy itt építészeti segítséget, mivel faanyagunk nincsen, nem igazán tudnánk nyújtani. Úgyhogy ezt eltesszük, ezt a problémát majd későbbre. A kapcsolat jellege megváltozott, a perzsák mostantól barátságos helyett bizalmas viszonyban vannak velünk. Sikerült begyűjteni a készletet és 15 élelmet, 2 szirupot és 1 étkezési olajat kaptunk. Most ezeket kéne itt nekünk összevonni. Az erdei erődnél vagy a boldogságukat áldozzuk föl a városnak, vagy a biztonságukat. Tehát a biztonságot a semmiképpen sem.
Szerintem maradjunk ott, hogy a boldogságból egy picit föláldozhatunk. És Atén város akkor innentől kezdve nem lesz olyan boldog, de talán ez nem akkora nagy probléma. Sikerült befejezni a kerámiát, mint kutatást, jöhet az erjesztés. Na, azért ezzel már egy kicsikét jobban ki vagyunk. Létre lehet hozni különböző osztagokat, illetve vissza lehet helyezni a haderőt a tartalékosok közé is. Így most már jobban egy erőben vagyunk, de nekem majd kelleni fog még egy, hogy biztosak legyünk a dolgunkban. Egyelőre ti maradhattok úgy, ahogy vagytok. Igazából, hogyha erősebbek lennénk, akkor meg is támadhatnánk Konstantinápolyt. Ők ugye elvileg elkezdtek háborúskodni az olaszokkal, de nem tudjuk, hogy ez hogyan áll. Próbálok keresni különböző nyersanyagokat, közben új nemzettel találkoztunk, Belgium császárával, aki barátságos felénk, ez nagyon jó, ajándékot nem tudok felajánlani, valamint még egy új nemzettel, rengetegen vannak, a kussokkal, aki pedig a semleges kategóriát képvisel. Lehet, hogy a kusok és a párszák majd konfliktusba lesznek egymással. Egyelőre vezetünk. Itt vannak a belgiumi telepesek, és egyelőre úgy látom, hogy még mindenki nyitott határokkal rendelkezik, tehát lehet bátran közlekedni Európa és Ázsia szerte is. Kifejlesztettük az erjesztést, következhet a kötélfonás. Alapvetően már tovább tudnánk lépni a következő korszakba, de ezt majd az első korszaknál még csak akkor fogom megtenni, hogyha már az összes elérhető technológiát kifejlesztettük. Utána is ki lehet, de az már adott esetben macerásabb, úgyhogy jöjjön most először a kötélfonás, majd pedig a gyógynövények ismerete. Javítsuk meg a bizánciakkal a kapcsolatunkat, ez mindenképpen fontos lenne, mert annyira egymás hegyén hátán vagyunk. Közben a perzsák rögtön hadat is üzentek a kúsoknak, és a bizánciakkal a kapcsolatunk pedig bizalmas. Hát igen, hiába Nagy Sándorral játszok, azért a mérleg jellemzőim, mármint mérleg az aszcendensem azért itt is kijön, hogy próbálok mindenkivel jobban lenni, ami nem biztos, hogy jó. Palotát is lehet építeni. Ha egy palotát sikerül építeni, akkor tekintélyt fogunk kapni, méghozzá nem is keveset. Most viszont valahonnét fát kéne szerezni, valamint ki kéne terjeszteni a határokat, ez nagyon fontos lesz. Sajnos egy idő után egészen biztos, hogy csak másoknak a rovására tudunk terjeszkedni, bár itt esetleg el lehet jönni fölfele. Atén termele valamit. Én úgy látom, hogy nem, és nem is tudunk, azért, mert hogy nincsen fánk, ami egy eléggé nagy probléma, plusz az életminőséggel is vannak gondok. Telepesként új várost azt lehetne alapítani, egyelőre maradjunk ott, hogy lándzsások. Egy új eszménykép elérhető, mindenképpen azt választanám, aki a város növekedését fogja szavatolni, és akkor te, Hannu, te leszel a főtanácsadóm. Úgy tűnik, hogy már mindent lemazsoláztak. Jöhet a gyógynövények ismerete. 50 élelmet föl tudok áldozni, mert 50 élelmem az van is, úgyhogy az élelemből és a pénzből jól állunk, a faanyagból nem, tehát erdőt kéne szerezni, és még itt sem feltétlenül lesz erdő, de majd megpróbálunk valamit alkotni. Következő. Az olaszok előbb-utóbb úgyis hadat fognak nekünk üzenni, mert hogy most nem tudtunk velük kooperálni. Olaszország pedig ellenszenves helyett bizalmatlan kapcsolatban.
látható, viszont ez a Christoupolis a nemzet sorai közé lépett, így 1500 új polgár érkezett Atén városába, ami azért jó, mert rögtön kaptunk 50 darab faanyagot. Ki lehet választani egy újabb területet, egészen biztos, hogy nekem mivel a fára és az anyagra is szükségem van, ezért akkor ezt a Mesed területet fogom kiválasztani. Ennek nem fognak örülni a perzsák, azt már az elején elmondom, és Lakóniát is ki lehet választani, úgyhogy 2 területet rögtön be is húzunk, muszáj nekünk termelni. Itt pedig akkor baj van a boldogsággal, baj van az egészséggel, baj van a tudással és baj van a jóléttel is. Ami szerintem fontos lenne, az talán az egészség, úgyhogy először is itt egy magtár az már jöhet is. A többit meg majd meglátjuk, amint sikerült lefoglalni ezt a következő területet, abban a pillanatban elkezdünk terjeszkedni. Szerencsére a perzsák egyelőre barátságosak, és Konstantinápolynál pedig hát semlegesek vagyunk. Kereskedelmi megállapodás nem igazán tudunk fölajánlani, vagy lehet, hogy tudnánk, csak nem akarunk. Majd ráérünk erre még a későbbiekben is. Eléggé béna Spanyolország térképet sikerült itt kialakítani, illetve eléggé érdekes maga a forma is, de nem baj, ezen már nem akadunk fönn. Jöhet a bronz megmunkálás, amely által tovább lépünk egy következő korszakba. Sikerült a tartalékost hozzáadni, úgyhogy őket is be tudjuk vetni, legyünk minél erősebbek. Jó jönne egy jós. Hát, a 35 kapcsolat a következővel az nagyon sok, úgyhogy hogyha -35 kapcsolatról beszélünk, úgyhogy akkor ezt inkább fejlesszük, de a boldogsággal most már kell valamit majd kezdeni, mert 40, és ez a város termelését is vissza fogja vetni. Most viszont már valami mást kéne elkezdeni, építeni. Itt most már Lakóniában elég jó nyersanyagok vannak, de először, ami nekünk kéne, hogy fát tudjunk betakarítani, önmagában ez is jelent faanyagot, úgyhogy akkor ezzel itt nem kell foglalkozni. Itt Lakóniában lehet gazdaságfejlesztéssel elérni az első luxuscikket, ami azonban szintén fába fog majd nekünk kerülni, ami nem annyira jó. Akkor egyelőre ezzel még óvatos lennék. Itt majd lehet hajót építeni, de ez majd csak a majd. Azt kell megnézni, hogy mit lehet ezzel csinálni. A boldogságot azt mindenképpen növelni kéne valahogy, de anyagunk sincsen elég, úgyhogy még ezzel várjunk, hogy mit csinálunk. Vannak különböző fejlesztések, a kőkori eszközökkel már meg lehet gyorsítani az ékszert, illetve a lakomát, illetve az ekével lehet növelni a gazdaságot is. Egyébként azt is érdemes megnézni, hogy mennyire szép maga a játék, tehát körökre osztott stratégiához képest el lehet benne gyönyörködni. Az ősök házában meg fogom változtatni a termelést. Ugye itt az ékszerrel és a gazdasággal lehetne valamit elérni. A nemesfém az a városnak a jólétét fogja majd biztosítani, és itt tudjuk a városnál ezt megoldani, tehát egyszer meg tudjuk ezt oldani, hogy kapjanak lakomát, másrésztről pedig kapjanak kosarakat, és akkor így most már, ha nem is jól állunk, de valamennyivel jobban, mint a korábbiakban. Erősítsük meg magunkat, úgyse tudunk most még semmit sem csinálni. A törzsek pedig ugye úgy működnek, hogyha elegendően
barátságosak vagyunk velük, és elegendően nagy a kapcsolat, akkor egy idő után csatlakoznak hozzánk. Fölfedeztük a kizikoszt vagy küzikoszt törzset. És itt még nagyon sok jó nyersanyag van, ezeket mind húzzuk be. Ellenszenves az olaszokkal való kapcsolat, és Bizánc és Olaszország között a háború véget ért, nem igazán nagy eredménnyel. Barátságosak a perzsák, ez eléggé jó. Begyűjtöttünk 15 élelmet, 2 sziropot és 1 étkezési olajat. Föl lehet oldani a függőkertek célt, hogyha sikerül megépíteni a függőkerteket, a 150 darab tekintélypontot jelent. Na, most már több mindent lehet építeni, szerencsére. Itt tudunk a zónáknál építkezni. A halászháló is fontos lehet, illetve a hentes üzlet is. Azt nézem, hogy hogyan tudnánk több fához jutni. Talán ezzel a gazdagsággal esetleg árpa erőforrás, sáfrányvirágok, ezzel az a baj, hogy még több minden kell hozzá, de ez esetleg jó lehet. Aha, itt van ez a fakitermelő telep, nekünk ez kéne. A fakitermelő telep, csak ugye az a probléma, hogy akkor nem tudjuk ezt megfelelően kihasználni, de itt van ez a fakitermelő telep, na ez kell nekünk ide, Mesedbe, és utána pedig már majd jöhet a teja is. A fakitermelő telepnél egyetlen egy tárgyat tudunk készíteni, ami a magtár lesz. 50 körönként lesz egy, de gabonával lehet fölgyorsítani, hogy 5 körönként legyen egy, illetve a kerámia edényekkel és a gazdagsággal is lehetne tovább gyorsítani. A magtárnak az előnye, hogyha élvezeti cikként adjuk a városhoz, akkor 30-al több lesz a városnak az élelme, illetve 30 növekedést tudunk produkálni a város területén belül. Vagy csatlakozunk a ligához, vagy túlszul ejtjük őket, ugye küldött érkezett a városba. Igazából a 25 gazdagság a simán bevállalható, mert ez nem egy tartós, hanem csak egy egyszeri levonás. Hát ezt itt most nem fogjuk tudni segíteni, viszont így legalább mi tudunk többet termelni. Elkövetkezett a kormányváltás időszaka, lehet köztársaságra változtatni, úgyhogy ez is lesz. 10 tudást kapunk alapbónuszként az összes város számára, növekményként különböző adókulcsokat lehet bevezetni. Most mivel sem boldogságból, sem növekedésből nem állok annyira jól, ezért maradjunk az alacsony adónál, és itt lehet kifejleszteni, hogy az eszményképek nagyobb eséllyel tűnjenek-e föl, vagy az építés legyen gyorsabb, vagy 10 boldogságot adjon az összes város számára. Jelenleg egy városunk van, de most már ideje lesz egy újat építeni. Én az eszményképeket választanám, hogy legyen minél több tanácsadóm. Még egy esemény, és egy kör, és elérjük a bronzkort. Ez nagyon jó lesz nekünk, jó, hogy ennyi a gazdagságunk, mert a Messzembria törzsel 2-vel tudjuk növelni a kapcsolatunkat, az gyakorlatilag majdnem annyi, hogy oda jöjjenek hozzánk, hogy integrálódjanak a mi városunkba. Hogyha ez a zöld csík teljesen végig ér, tehát teljesen jobb oldalra megy, akkor abban a pillanatban megtörténik az integráció. Sikerült elérnünk a bronzkort, amely 5 tekintélyt biztosít számunkra, lehetővé teszi kartforgatók, fémrud készítését, kőfejtőt, különböző formációkat, a sor formációt, valamint felfedezi a lovat, a sertéseket, háziasított lyuk, és így tovább a lámáig. Hát lámát az biztos, hogy a környéken nem fogunk találni. Új korszakot értünk el, és
Én úgy gondoltam, hogy minden alkalommal egy-egy korszakot fogunk lejátszani, úgyhogy én ezzel most megköszönöm a szíves figyelmeteket. Ez lett volna az Ara History Untold első részének bemutatása. Jövő héten még befejezzük a Warcraft 1-nek az emberekkel való kampányát, utána pedig majd 2 hetente pénteken fogok ezzel a sorozattal jelentkezni. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!